Te is hallod ezt? Azok a kutyák. Ez rossz jel. Szegénység és szegénység. Szeges-deges tobilszek. Jaj, de kéne segítség. Gyakolene szemszeszek. Gyermekeink sínak, rínak. Dej messzire, když je rýma. Anyáink sírba borulnak. Anyimák zaszíra bobulak. Mélyen hívő emberek. Mílo pivo nemám vztek. Elveszítik hitüket. Ne v síti se chytilšnek. Bárki, aki tegnap él. Z bárky taky set na lep. Ez tu na vás čeká. pokol.